Nagyon sokan összekeverik egymással az elkerülő kötődést és az elkerülő viselkedést, úgyhogy válasszuk szét a kettőt, hogy tisztábban lássunk. Az első dolog, hogy nagyon sokszor előfordul, hogy valamit el akarunk kerülni az életben. Mondjuk gondolj bele, a kisgyerek el akarja kerülni a büntetést, tudja, hogy valamit rosszalkodott, és akkor azt mondja, hogy nem én voltam, meg nem tehetek róla, vagy elbújik valahová, hogy akkor nem fogják megbüntetni. Ugye ez egyfajta elkerülő viselkedés. Ettől ő még nem elkerülő kötődő, csak elkerült valamit, elkerülte a következményeket a maga kis gyerek módján. Felnőtt korban is, hogyha valami kellemetlen, akkor próbáljuk elkerülni, ez teljesen rendben van. Mondjuk valahol megégetted magad, vagy beütötted az ujjadat, vagy fájdalom ért, próbálod elkerülni azt a helyzetet, hogy többet ne érjen az a fájdalom. Ez egy teljesen ösztönös elkerülése annak, hogy ugyanaz, ahol fájdalom ért minket, azt elkerüljük. De ez nem elkerülő kötődés, hanem ez csak egyfajta elkerülés. Igazából az elkerülésre egy csomó-csomóféle eszközt találhatunk az életben. Mondjuk este van, fáradt vagy, hazaérsz a munkából, nincs kedved elvégezni a házi munkát, de tudod, hogy kéne, de nem nagyon szeretnéd, és akkor lezöttyensz, hogy hát egy kicsikét nézem a tévét, vagy nyomkodom a telefonomat, és aztán majd megcsinálom, és aztán jól nem csináltad meg. Mert ezzel a nyomogatással kerülted el azt a kellemetlenséget, hogy meg kelljen csinálni a házi munkát, meg egy kicsit lusta is vagy, meg fáradt is vagy ahogyan ezt éppen interpretálod saját magadnak, ez még nem elkerülő kötődés. Az elkerülő kötődés onnan kezdődik, hogy amikor a másik közelebb jönne, több időt szeretne együtt tölteni, szeretné mélyíteni a kapcsolatot, vagy a kapcsolatnak különféle jelei mutatkoznának, mondjuk nyilvánosan el kéne mennetek valahova, vagy be kéne mutatni egymást a családotoknak, vagy ki kéne mondani az S-betűs szót, akkor hirtelen a másik visszahúzódik, és valamilyen kifogást csinál, valamit mond, beteg vagyok, dolgom van, sok a munka, nehézségeim vannak, vagy bármi más. Valamiben mindig menekül az érzések elől, a közelség elől, és ez a nagyon fontos itt. Nem a viselkedést kell nézni önmagában, hanem hogy miért történik. Az, hogy valami kellemetlenséget csak úgy általában el akarok kerülni, az nem elkerülés, nem elkerülő kötődés. Az, hogyha valamit csak úgy el akarok kerülni, mert kellemetlen, vagy nincs kedvem hozzá, és ezért kitalálok egy kifogást, vagy csinálok valami mást helyette, az nem elkerülő kötődés. Ha a kötődést próbálom elkerülni, a kapcsolódásnak a különféle jeleit, stádiumait, fokozatait, ha az érzelmi közelséget akarom elkerülni, vagy a fontos beszélgetéseket, amik mélyek, vagy amik lényeges dolgokat érintenek, akkor az elkerülő kötődésre utalhat. Tehát, hogyha valaki mindig azt csinálja, hogy amikor arról kéne beszélni, hogy hova tart a kapcsolatunk, vagy tovább lépünk-e, vagy mit érzek irántad, vagy mi a problémám mostanában, akkor mindig elkerüli a dolgokat, tök mindegy milyen módon teszi, akkor ott az elkerülő kötődésről beszélünk. És hogy miért is fontos ez? Azért, mert nagyon sokszor az emberek magukat diagnosztizálják, vagy más diagnosztizálnak a viselkedés alapján. Nagyon sokszor látom, hogy valaki jön, hogy én szerintem elkerülő kötődő vagyok, mert hogy volt egy nehéz kapcsolatom, és utána egy évig nem akartam más kapcsolatot, tehát elkerültem azt, hogy kapcsolatom legyen. Nem. Lehet, hogy teljesen biztonságos kötődő vagy, csak egy kicsit meg akartad nyugtatni az idegrendszeredet. Vagy úgy érezted, hogy még nem állok készen egy következő kapcsolatra, és föl akartad dolgozni. Ez nem elkerülés, hanem csak gyász. Hagytál időt magadnak. Ez a normális egyébként egy szakítás után, hogy hagysz időt. Az se elkerülő kötődés, hogyha átmenetileg úgy döntesz, hogy nem mész bele új kapcsolatba, vagy nem ismerkedsz, vagy ha a másik számon kér téged, és valami fontosat meg kéne beszélnetek, és így konfliktus helyzet van, és azt mondod, hogy
várjál egy kicsit, ezt nekem át kell gondolnom, és utána majd jelentkezem. Ezzel nem elkerülted a dolgot, hanem egy teljesen normális reakciót adtál, hogy igen, képes vagyok egy kicsit átgondolni, lehiggadni, és utána fogunk róla beszélni. Ez egy biztonságos reakció. Tehát azt kell látni, hogy az, hogy valaki sokat nyomogatja a telefonját, vagy mindenféle titkos dolgokat csinál, amiről te nem tudod micsoda, az önmagában nem elkerülő kötődés. Az, hogy van egy információ hiányod, és próbálsz oda valamit kreálni, hogy tudjad, hogy vajon mit csinálhat a másik, amikor te nem tudod, hogy mit csinál. És erre te azt mondod, hogy lehet, hogy elkerülő kötődés, de nem. A lényeg ilyenkor mindig az, hogy milyen érzést kerül el vele. És van, aki ezt egész életében nagyon jól csinálja, hosszú-hosszú kapcsolatban is bent tud maradni úgy, hogy mindig, amikor mélyülnének a dolgok, mindig, amikor jön a másik részéről a számonkérés, az érzelmi megosztás, az elvárás és az összes többi, akkor mindig valahogy kislisszan a hátsó ajtón, és valahogy elkerüli, hogy ez a nyomás ránehezedjen. És nagyon sokszor, amikor elkerülőkkel beszélek, azt mondják ilyenkor, hogy hát én csak azt akarom, hogy úgy szabad legyek. És nem úgy teljesen, hanem szeretnék vele lenni, de nem akarom ezt a nyomást. És hogy ennek az a gyerekkori oka, hogy gyerekkorban a szülei állandóan piszkálták, miközben az érzelmeivel nem foglalkoztak, ezért ő el volt hanyagolva érzelmileg, de közben folyton jött az, hogy takaríts már ki, csináld meg ezt, csináld meg azt, miért így viselkedsz, miért úgy viselkedsz, és egyszerűen megtanulta azt, hogy ilyenkor szépen magamba zárkozok, elvonulok a kis dolgaimmal, és nem foglalkozok másokkal, és nem azért, mert rossz, hanem azért, mert ezt a megküzdési stratégiát alakította ki, és nem ismer mást neki. Ez a normális, ez az alapvetés.